Róbert testvér, hallgass csak! Most kaptuk ezt a levelet a jezsuita testvérektől, és arra kérnek, hogy vegyük át tőlük a nemrég megépült Egri gimnáziumuk működtetését. Hű, ez bizony elég nagy baj, metódatja. Zuri Fülöp apát urunk ugyanis teljesen elhatárolódott a Jézus társaság tagjaitól, mert az a véleménye, hogy a jezsuiták miránk is veszélyt hozhatnak. Azért csak hallgass meg a levelet! Az úrnak 1773. évében, június 21-én kelt gyászos emlékű Dominus Ac Redemptor bulla kimondja, hogy a béke és kiengesztelődés a Bourbon udvarokkal helyreállítassék. A Jézus Társaság felosztatása elrendeltetett. A végrehajtásról az egyházi, a közigazgatási és kincstári biztosok gondoskodjanak. Ezért tehát az újonnan felépült templomot, iskolát és rendházat el kell hagyniuk. Az Egri gimnázium ügye is nagy veszélyben forog, így az úr akarata ellen nem lázadva, arra kérem Beckler metódot, a pásztói cisterci konvent perjelét, hogy az Egri gimnázium fenntartásáról, ellátásáról gondoskodjék. Hogy az úr kegyelméből az iskola tovább működhessen az Egri, valamint környékén élő tanulni és tudni vágyó ifjúság szellemi és lelki épülésére. Minden bizatalmamat az Úristen kegyelmébe és a ciszterci testvérek jó indulatába helyezem. Az biztos, hogyha nem segítünk, elvész egy iskola és egy katolikus templomi segerbe. Csak hogy engedelmességet fogadtunk, nem fordulhatunk szembe apát urunk szándékával. Igazad van, Róbert testvér. Azt hiszem, le kell mondanunk Egerről. Atyám, indulnunk kell a vesperásra. Talán az imáink választ adnak kétségeidre. Salve Regina, Jézusom, hálát adok ciszterci testvéreimért, a mai nap minden öröméért, gondjainkért. Add, hogy megtaláljam az általad kijelölt ösvényemet. Mutasd meg, milyen döntést hozzak. Testvérem, Beckler metód. A mi asszonyunk küldött engem hozzád, mert meghallgatta az úr a te könyörgésedet. Clairvaux Szent Bernát atya? Úgy van, én vagyok.
Hogy helyesen dönthess, megmutatok néhány eseményt a ciszterci rend jövőjéből. Nézd meg magad, mi vár testvéreinkre, ha elfogadod az EGRI gimnázium működtetését. Laudetur Jézus Krisztus! In aeternum, amen! Kezdjük a naró igeregozását. Naru, naras, narad, narámus, narátis, narad. Rendben, most a habejegyét ragozzuk. Habeo, habes, habet, habemus, habetis, habent. Kiváló, nagyon okosak vagytok. Mondjuk ki, hit és hiten épült erkölcs nélkül jellemes embert nevelni nem lehet. Csak is embert. Kinek akarata az ösztönök uralma alatt áll. Irány nélkül a világban, méltó cél nélkül az életben, vigasz nélkül itt a földön, és Isten nélkül az egekben. Szemben állt ma hozzád szál fölé nekünk, Isten előtt közben járunk légy nekünk. Vezetése azt várja el, hogy minél hamarabb ítélet szülessen a kalocsai érseknek, Grősz Józsefnek a perében. És hogy vele együtt Endréditől, a ciszterci apától is megszabaduljunk. A klerikális reakció erejét meg kell törni minél hamarabb. Előkészítették Vendelt a perre? Nincs könnyű dolgunk vele. Többször összerugdosták pribékeink, elkábítottuk injekcióval, de nem hagytuk elaludni. A vádokat mégsem fogadta el. Végül az hatott, hogy nagy feszültségű áramot vezettünk bele. Most már biztos, mindent be fog ismerni. Nagyszerű. Akkor hát kezdjük el. Alapi Gyula ügyészelvtárs, kérem ismertesse a vádat. Endrédi Vendel, eredeti nevén Haderics Kálmán, született 1895. január 19-én Fertőendréden. 1950. október 29-én tartóztatták le. A vád. Első pont. Kémkedés. Az Amerikai Egyesült Államok és Nagy-Britannia felé.
a British Council budapesti megbízottjainak ipari és katonai titkokat szolgáltatott ki. Második pont. Valutával való üzérkedés. Harmadik pont. A Habsburg Birodalom és a Királyság visszaállításra tett törekvés. Negyedik pont. Szervezkedés vezetése, valamint részvétel, mint Szent József forradalmi párt alakításában. Ötödik pont. Demokratikus rendünk. A munkás paraszövetségre épülő szocialista népköztársaság államrendjének megdöntésre tett kísérlet. Vádlott, megértette a vádakat? Megértettem. Kíván valamit hozzátenni? Nem kívánok. Legfeljebb annyit, hogy minden vádpontban ártatlannak vallom magam. Hogy érted ezt, te csuhás? Esküszöm Jézusom öt szent sebére, hogy soha nem kémkedtem. Nem árultam el ipari vagy katonai titkokat, hiszen nincsen semmiféle katonai vagy ipari ismeretem. Nem üzérkedtem valutával. Elég! Mindenre van tanunk! Elegendő bizonyítékot szereztünk, hogy halálra ítéljünk. Nem félek a haláltól. Nem félek a test halálától. Nem attól félek, aki a testet megöli, hanem attól, aki a lelkemet öli meg. Csendet! Bizonyítsd be az ártatlanságodat, te csuhás! Hogyan tehetem azt? Nevezd meg a bűntársaidat. A bűntársaimat? Igen. Már mindent tudunk az elsőrendű vádlott Grősz József bűneiről. Ismerjük továbbá Hagyó Kovács Gyula bűntetteit is. Csak azt akarjuk, hogy bizonyítsd jó szándékodat a Magyar Népköztársaság felé. És hogy mutasd be hűségedet a Magyar Dolgozók pártja és pártvezérünk Rákosi Mátyás elvtárs iránt. Én uram, kegyelmes teremtőm, édes jó atyám, hozzád kiáltok a mélységből. Lelkem jobban óhajtja az urat, mint őr a hajnalt. Mert az úrnál az irgalom, és bőséges nála a megváltás. Vádlott, írja alá a jegyzőkönyvet. Bíró elvtárs, jelentem, az aláírást el kellene halasztani, mert a vádlott minden körmét letéptük, és most nem igen tudja használni a kezét. Időzítés, elvtársak, mindennek kulcsa az időzítés. Akkor hát ítéletet hirdetek. Ötödrendű vádlott Endrédi Vendel bűnössége bizonyítást nyert, így hát 14 év fegyházra ítélem. Uram, légy irgalmas vádlott társaimhoz. Ismered szívük szándékát. Tudod, hogy ők is ártatlanok. Uram, legyél kegyelmes ezekhez az emberekhez is, hiszen nem tudják, mit cselekszenek. Zdraszvujtje! Zdraszvujtje! A beszédigét oroszul úgy mondjuk, hogy gavari. A ragozását szeretném hallani. Ja, gavarju paruszki, ty gavaris paruszki, on gavarim paruszki, mi gavarim paruszki, vi gavaritje paruszki, ani gavarját paruszki. Úcseny harasó, nagyon jó. Spasíva, köszönöm. A társadalomnak nem csak jó emberre, hanem hasznos polgára is szüksége van. A hasznos polgár pedig nem születik, hanem nevelés által lesz. Semmi egyéb nem lehet a gyermek, mint az, amit a nevelés alkot belőle. Mindörökké énekled.
köszöntöm a Ciszterciek Egerben TV csatorna nézőit. Párbeszéd című sorozatunk mai adásában Eger egyik 20. századi tanúságtevőjéről, a több mint 100 éve született debreceni Szixtusz Ciszterci atyáról lesz szó. Vámosi Réka oknyomozó riporter Csák Györgyel és Koncné Klári nénivel készített egy érdekes riportot Szixtusz atyáról. Dr. Bárdos Tibor ügyész urat hívtuk meg szakértőnek a ciszterci szerzetes halálával kapcsolatos kérdések tisztázásához. Csák György tanár úr a ciszterci gimnázium tanára volt, de azért hívtuk meg a mai beszélgetésre, mert ő még abban a szerencsés helyzetben volt, hogy debreceni Szixtusz tanítványa lehetett. Ezért először őt kérem meg, hogy ismertesse röviden Szixtusz atya életútját. Debreceni Imre Székesfehérváron született 1917-ben. Öten voltak testvérek, közülük ketten szerzetesek, ketten pedig egyházmegyés papok lettek. Imre a ciszterci rendbe lépve a Szixtusz nevet vette fel. A Sorbonon, majd a Bolognai Egyetemen tanult, francia-olasz szakon végzett és doktorált. 1942-ben szentelték pappá. 1947-ben Nagykarácsony község plébánosaként a kommunisták által feltüzelt tömeg egy vasárnapi szentmise után megtámadta és súlyosan bántalmazta. Ezután Endrédi Vendel apát úr az egri rendházba helyezte el debreceni Szixtusz atyát, aki a szerzetes rendek feloszlatása után 1950-től a ciszterci templom plébánosaként egy kis szolgálati szobában élt, itt Egerben. Klári néni is személyes kapcsolatban áll Szixtusz atyával, ezért őt kérem, ossza meg nézőinkkel is emlékeit az egykori ciszterci szerzetesről. Még élünk néhányan Egerben, akik jól ismertük dr. debreceni Szixtusz ciszterci atyát, az egri Szent Bernát templom egykori plébánosát. 1948-ban bízták meg a plébánia vezetésével. A hitélet jelentősen felrendült a nehéz időszakban. Családközösségek alapultak, magányos öregeket, szegényeket gondoztak. A templom liturgikus élete megújult. Nyári lelki napokon, plébániai kirándulásokon több száz hívő vett részt. A gyermekekkel korcsoportonként szervezett vezetők foglalkoztak. Mindennek vezetője, irányítója, Szixtusz atya a plébános volt. Ahol csak tudott, segített. A város területére deportált üldözötteknek szerzett kályhákat. Nem egyszer a hátán cipelte ki, hogy a szükséglakásokban fűteni tudjanak. Sok elgyengült öreg ház előtt, havazás után maga Szixtusz atya söpörte tisztára a járdát, csak hogy a lakóknak ne kelljen büntetést fizetniük. Amikor 1951-ben az államhatalom több ezer szerzetes társával együtt őt sem engedte papként működni, ő mégis Egerben maradt, kertészeti napszámosnak. Ismerősöknél olasz, francia, latin órákat adott. Magánházaknál megszervezte és irányította a 3-4 fős csoportok hitoktatását, amit akkor illegálisnak neveztek. Ismét tanár urat kérem, mondja el, mi vezetett ennek a kiváló szerzetesnek tragikus halálához? 1951-től rendőri fölügyelet alá helyezték, többször megfenyegették, és Eger város területét nem hagyhatta el. 1953 őszén Szixtusz atya elbeszélte, hogy két alkalommal is megtörtént, hogy a nyílt szabad úton halálra gázolták volna, ha az autó elől nem ugrik az árokba. Zúzódásokat szenvedett, de megmenekült. Klári néni, kérem mondja el, mit lehet tudni Szixtusz atya haláláról? 1954. február 21-én vasárnap délután 3:43-kor Szixtusz atya a főutca tűzoltótér fölötti szakaszán a kerékpárját maga mellett tolva szabályosan sétált, amikor egy katonai személygépkocsi halálra gázolta. Körülbelül 20 méterrel arrébb ugyanez a gépkocsi egy 5 gyermekes református lelkészt is agyongázolt. A kocsiban itt a sofőr ült, vagy csak úgy tettette. Hogyan fogadták a hírt az egriek? A tragikus hír megdöbbentette Eger lakosságát. Az emberek az esti sötétben is, és a következő napokban csapatosul keresték föl ezt a helyet, némán álltak a járda szélén, és imádkoztak. Mindenki meg volt győződve, hogy nem véletlen baleset történt. Néhányan sajnos még ma is megkérdőjelezik a de facto gyilkosság tényét,
és véletlen balesetként próbálják meg beállítani ezt az aljas támadást. Kérem, engedjék meg, hogy az egyik szemtanú vallomásának szavait idézzem. Egy csendes vasárnap kora délutáni órájában kerékpárjával az úgynevezett Rácz hóstja felé tartott, amikor éppen a mi lakásunk előtt autódübörgést, zuhanást, csörömpölést, majd kiáltozást hallottunk. Sixtus atya feküdt a földön, halálra gázolva. Csak suttogni merték az emberek, hogy pártautó ütötte el. Teljesen váratlanul és titokban temették el Székesfehérváron. Miért Székesfehérváron? A volt irgalmas kórházban feküdt Sixtus atya szétroncsolt holtteste. Február 23-án, este 8-kor, az öreg kapu suttogva közölte az érdeklődőkkel. Délután a rendőrség elvitte a tisztelendő urat Székesfehérvárra, hogy ott temessék el, a család külön kérésére. Így mondták. Másnap a temető környéke kora délutántól tömbe volt emberekkel. Az esti requiemen is mérhetetlen tömeg vett részt. De mi volt ennek a döntésnek a hátterében? Február 24-ére tűzték ki a temetést. A hatvani temető ciszterci sírkertjében kívánták örök nyugalomra helyezni. A családtagok Székesfehérvárról és környékéről még előző este megérkeztek. Demonstrációtól tartva nem engedélyezték neki helyben megölni a végtisztességet. Ismét szakértőnkhöz fordulok, hogy értékelje a hallottakat és a Sixtus atya halálával kapcsolatban lefolytatott bírósági tárgyalást. 1954. február 21-én, vasárnap délután a Széchenyi utcában tolta a kerékpárját szabályosan az út szélén dr. Debreceni Imre Sixtus, amikor egy AVH-s autó halálra gázolta. Ugyanez a jármű néhány méterrel tovább haladva egy ötgyermekes református lelkészt is agyongázolt. A bírósági tárgyaláson az enyhítő körülményekre hivatkozva felmentették a két lelkipásztort halálra gázoló sofőrt. Ma már megdöbbentő, hogy az enyhítő körülmény a járművezető ittassága volt. Szóval mindezeket figyelembe véve nem tartom kizártnak, hogy valóban előre megrendezett és politikai célzattal végrehajtott gyilkosság okozta a ciszterci szerzetes halálát, de jelenleg is próbálják összegyűjteni az ezzel kapcsolatos dokumentumokat. Sixtus atya számára a halál csak áttérés az örök életre. Ő nem csak tanította, élte is vallásunk tanítását. Kedves nézőink! A műsoridő végére értünk. Azt most már egyértelműen megállapíthatjuk, hogy Sixtus atya hősies fokon gyakorolta az evangéliumi kereszténységet élete során. Good morning, children! Good morning! Gyakoroljuk a rendhagyó igéket. Lenni. Lenni. Be, was, were, been. Elkezdődik. Elkezdődik, begin, began, begun. Tör. Tör, break, broke, broken. Épít. Épít, build, build, build. És választ. Választ, choose, choose, chosen. It's very bell, you are very clever. A bölcs harag nélkül büntet. Mert tudja, hogy néhány csepp pénzzel több legyet fog, mint egy tál ecettel. S hogy a tekintély s a törvény tiszteletét nem a félelem, hanem a szeretet találta fel. Tudod, hogy nem én választok, hanem te. Tudom, Bernát atya. De nagyon nehéz választásom. Most talán még nehezebb, mint ezelőtt. Mennyi rettenetes szenvedés vár még testvéreimre. Vajon mindez az Úr akaratából történik? Gyermekem, az Úr szabad akaratot adott neked is, és valamennyi szerzetes testvérednek. De minden embernek. Van, aki a gonosz útját választja. Van, aki megalkuszik a gonosszal, hogy elkerülje a szenvedést. De mindig vannak olyanok, akiket sem a szenvedés, sem a csábítás kísértése nem tántorít el az igaz útról. Aki a helyes utat választja, és kitart a választása mellett, a
az elnyeri az örök élet jutalmát. Ne feledd, mit tanított a mi Urunk Jézus Krisztus a boldogságról. Boldogok, akik üldözést szenvednek el az igazságért, mert övék a mennyek országa. Köszönöm, Atyám, segítségedet. Tudom, hogy nekem is szenvednem kell. De az én szenvedésem semmit sem jelent azokhoz hasonlítva, akiket most megmutattál. Ők mindannyian a te elmondatod szerint éltek. Lángolj és világíts! Ők mindannyian lángoltak, és mindig világítani fognak a keresztények előtt. Az Úr parancsa pedig fontosabb, mint akár az apád parancsa. Legyen hát meg az Úr akarata. Elvállalom az egri iskola fenntartását.